Jaj, apám, kinek jobb a drága sör? Neked. Lesznek itt a vacsora. Nem sokára jön Fernando, siessünk. Hogy is hívják a leányzót, akit hoz? Juanita. Juanita. Remélem tetszeni fog neki az otthon, sütöttem neki fiúsfogát. Ott nem ott el a rózalány? Dehogy nem. Annak Jövünk benne, hogy összejönnének. Ja. Bevaltam nem az asszony. Asszony, hozzad már a vacsorát, a vendég van! Jó, azért nem kéne így beszélni. Juanita, egyél. Neked sütött is. Köszönöm. Kóstold meg. Sita a vacsorát! Hozom! Nyilván, hozhatok? Egy kis öreg volt. Már is. Nálam te hol voltál délután? Mindig barátnőnél voltam, és át a körön. Hé, mit keresel a birtokomon? Jó napot uram! Ez enyhe! Csak jöttem fölmérni a telepet, mi lesz az örökségünk. Milyen örökség? Hát, fiam, meg a maga lánya össze fog házasodni hónap után. Mi? Erről nem tudok. Jaj, ne beszéljünk már ilyen flegmát, fiatal-e! Armando! Armando, képzeld, mi történt? Jaj, ne Megverték javasan más Ceckát! szakos vagyok. Megverték Ceckát! Az kicsit. Ja! A főnököm! Hogy lehet? Hogy történhetett ilyen? Tudjuk, hogy kiverte meg Ceckát. De nem tudhatják. De igen, mert elmondtam. Az enyém is lenne, de ez nem születhet meg ez a gyerek. Úristen, Cecka! Úristen, Armando! Úristen, a műkörmös! Tényleg?